Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Jnane Prayasam Udapasya Namanta Eva Jivanti San Mukaritam Bhavadiya Vartam Stani Stita Shrutikatam Tanu Van Manobir Ye Prayasho Jita Jito Pyasi Tais Trilokyam Jnane Prayasam Udapasya Namanta Eva Jivanti San Mukharitam Bhavadiya Vartam Stane Stita Sutikatam Tanuvan Manobir Ye Prayasho Jita Jito Pyasitais Trilokyam Jnane Prayasham Udapasya Namanta Eva Jivanti San Mukaritam Bhavadiya Vartam Stane Stita Shrutikatam Tanuvan Manobir Ye Prayasho Jita Jito Pyasitais Trilokyam Jnane for knowledge. A tudás érdekében. Prayasam the endeavor. Az igyekezet. Udapasya giving up completely. Teljesen felhagyva vele. Namanta hódolatot ajánlva. Eva egyszerűen. Jivanti élnek. Sat Mukaritam A tiszta bakták beszélnek róluk. Bhavadiya Vartam Rólad szóló történetek. Stani Az anyagi világban elfoglalt helyzetükben. Stita Maradnak. Shrutikatam Hallás útján elsajátítva. Tanu Testükkel. Vak Szavaikkal. Manobi És elméjükkel. Ye Aki Prayasha legnagyobb részt. Ajita Ó legyőzhetetlen. Jita Legyőzve. Api Mégis. Asi Leszel. Tai Általuk. Trilokyam. A három világban. Translation. Those who
even while remaining situated in their established social positions, throw away the process of speculative knowledge, and with their body, words, and mind, offer all respects to descriptions of your personality and activities, dedicating their lives to these narrations, which are vibrated by you personally and by your pure devotees. Certainly conquer your lordship, although you are otherwise unconquerable by anyone within the three worlds. Fordítás. Azok, akik még akkor is elutasítják a spekulatív tudásszerzés folyamatát, ha továbbra is evilági kötelességüket végzik, és akik minden tettükkel, szavukkal és gondolatokkal egyedül a téged és kefteléseidet magasztaló leírásoknak ajánlják hódolatukat, életüket pedig ezeknek az elbeszéléseknek szentelik, melyek a te és tiszta baktáid ajkáról hangzottak el, bizony meghódítanak téged, Uram, noha nincs senki a három világban, aki téged legyőzhetne. Purport by His Divine Grace Srila Prabhupada. Here the word udapasya clearly indicates that one should not even slightly endeavor to understand the absolute truth by the process of mental speculation, for it invariably carries one to an imperfect, impersonal understanding of God. Magyarázat. Az udapászja szó ebben a versben félreérthetetlenül arra utal, hogy hiába való annak az igyekezete, aki elmélkedés útján próbálja megérteni az abszolút igazságot, mert ez a folyamat minden esetben Isten hiányos, személytelen megértéséhez vezet. The word jivanti indicates that a pure devotee who always hears about Lord Krishna will go back home, back to Godhead, even if he can do nothing except maintain his existence and hear topics concerning the Lord. A jivanti szó ellenben azt jelenti, hogy a bakta, aki mindig az Úr Krisnáról szóló történeteknek szenteli figyelmét, visszatér hozzá még akkor is, ha semmi másra nem képes, mint hogy puszta életét fenntartsa és az Úrról halljon. Srila Sanatana Goswami has explained the words tanu van manobi by the body, words and mind in three ways. Srila Sanatana Goswami a tanuván manobi, a testtel, a szavakkal és az elmével szavakat három aspektusból magyarázza meg. In reference to devotees, through their body, words and minds, they are able to conquer Lord Krishna. A baktákra vonatkoztatva azt jelenti, hogy tetteikkel, szavaikkal és gondolataikkal meg tudják hódítani az Úr Krisnát. Thus, becoming perfect in Krishna consciousness, they can touch his lotus feet with their hands, call him to come with their words, and attain his direct audience within their mind simply by thinking about him. Tökéletes Krisna tudatra tesznek szert, így kezükkel megérinthetik lótuszlábát, szavaikkal őt hívhatják, és pusztán azzal, hogy rágondolnak, elméjükben elnyerhetik személyes darsanját. In the case of non-devotees, the words tanu van manobi refer to the word ajita, unconquered, and indicate that those not engaged in the loving service of the Lord cannot conquer the absolute truth by their bodily strength, verbal expertise, and mental power. Az abakták esetében a tanuván manobi szavak az ajita legyőzhetetlen szóra utalnak. Ez azt jelenti, hogy akik nem szolgálják odaadó szeretettel az Úr Krisnát, azok testük erejével, szónoki tehetségükkel vagy értelmükkel sohasem kerekedhetnek felül az abszolút igazságon. Bármennyire igyekeznek, a végső igazság örökre rejtve marad előttük. Despite all their endeavors, the ultimate truth remains beyond their reach. Bármennyire igyekeznek, a végső igazság örökre rejtve marad előttük. In reference to the word jitaha, conquered, the words tanu van manobi indicate that the pure devotees of Lord Krishna conquer his body, words and mind. Ha a jita legyőzött szóval kapcsolatban vizsgáljuk,
Tanuván manóbi azt jelenti, hogy tiszta baktái meghódítják az Úr Krisna testét, szavait és gondolatait. Lord Krishna's body is conquered because he always remains by the side of his pure devotees. Lord Krishna's words are conquered because he always chants the glories of his devotees. And Lord Krishna's mind is conquered because he always thinks about his loving devotees. Legyőzik a testét, hiszen az Úr mindig mellettük marad. Meghódítják szavait, hiszen az Úr mindig dicsőségükről énekel, és gondolatait is a hatalmukba kerítik, hiszen örökké rájuk szerető baktáira gondol. Srila Vishwanath Chakravarti Thakur has explained the words tanu van manobi in regards to the word namanta, offering obeisances. Srila Vishwanath Chakravarti Thakur a namanta hódolatukat ajánlják szóval kapcsolatban magyarázza meg a tanuván manóbi jelentését. He explains that the devotees can take full advantage of the transcendental topics of the Lord by offering all respects to those topics with their body, words and mind. Azt mondja, a bakták megkaphatják az Úrról szóló transzcendentális elbeszélések minden áldását, ha testükkel, szavaikkal és gondolataikkal minden tiszteletet megadnak a történeteknek. One should engage his body by touching the ground with his hands and head while offering obeisances to the topics of the Lord. One should engage his words by praising transcendental literatures such as Bhagavad Gita and Srimad Bhagavatam, as well as the devotees who are preaching such literatures. And one should engage his mind by feeling great reverence and pleasure while hearing the transcendental topics of the Lord. Testünket arra kell használnunk, hogy kezünkkel és fejünkkel a földet érintve az Úrról és kefteléseiről szóló elbeszéléseknek ajánljuk hódolatunkat. Szavainkat arra, hogy a transzcendentális szentírásokat, például a Srimad Bhagavatamot és a Bhagavad Gitát magasztaljuk, valamint a baktákat, akik a szentírások üzenetét hirdetik. Elménkkel pedig abban a mély tiszteletben és boldogságban kell elmerülnünk, amit az Úrról szóló transzcendentális történetek hallgatásakor tapasztalunk. In this way, a sincere devotee who has acquired even a small amount of transcendental knowledge about Lord Krishna can conquer him and thus go back home, back to Godhead, for eternal life at the side of the Lord. Így tehát az az őszinte bakta, aki csak egy parányi transzcendentális tudásra is szert tesz az Úr Krisnával kapcsolatban, meghódíthatja őt és visszatérhet hozzá, hogy örök életére mellette maradjon. Om Agyantimirandasya Gyananjana Salakaya Chakshur Militan Jaina Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manobhistam Stapitam Jaina Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Dadati Svapadandikam Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktivinoda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama, Rama Rama, Hare Hare. Ananda Lila Maya Vigrahaya, Himabhideba Chabishundaraya, Tasmai Maha Premarasa Pradaya, Chaitanya Chandraya Namo Namaste. This is a very nice verse of the Srimad Bhagavatam. Ez a Srimad Bhagavatamnak az egyik nagyon szép verse. This verse was spoken by Lord Brahma. Ezt a verset az Úr Brahma mondta el. And he is explaining the process of devotional service. És az odaadó szolgálat folyamatát magyarázza. Indeed, he is explaining the process of perfection in life. Valójában az élet tökéletességének a folyamatát magyarázza. Later, this verse was spoken by Sri Ramananda Roy to Sri Chaitanya Mahaprabhu. Később ezt a verset Sri Ramananda Roy is elmondta Sri Chaitanya Mahaprabhunak. And Sri Chaitanya Mahaprabhu accepted this verse as indicating the goal of life. És Sri Chaitanya Mahaprabhu elfogadta, hogy ez a vers az élet célját jelzi. And how that goal can be attained. És hogy hogyan érhetjük el ezt a célt. The goal being
the pure devotional service of Lord Krishna. A cél az Úr Krishna tiszta odaadó szolgálata. Essentially here, Lord Brahma is making different points. Itt az Úr Brahma különböző pontokat említ. He is saying that the devotee has the potential or the capability of living forever by the side of the Lord. Azt mondja, hogy a baktának megvan a lehetősége, hogy örökre az Úr oldala mellett éljen. And then he explains how one should go about doing that or attain that position. És utána elmagyarázza, hogy hogyan lehet elérni ezt a helyzetet. He requests that people should give up the impersonal process of speculation. Azt kéri, hogy az emberek adják fel a személytelen spekuláció folyamatát. And that he also says that it is not required that one should change one's position in life, but one may remain situated in his position in the social order. És azt mondja, hogy nem szükséges megváltoztatni a helyzetünket az életben, hanem a társadalomnak azok a tagjai maradhatunk, akik vagyunk. But he explains that the essential thing is that the aspiring devotee should always offer obeisances to the Lord. De azt mondja, hogy a lényeges dolog az, hogy a törekvő bakta mindig ajánlja hódolatát az Úrnak. He specifically says that one should offer obeisances to the sweet topics of the Lord. Különösen azt mondja, hogy fel kell ajánlani a hódolatunkat az Úrról szóló édes témáknak, that are chanted by the pure devotees of the Lord. Amelyeket az Úr tiszta baktái mondanak el. And he should offer those obeisances with his body and with his words and with his mind. És a hódolatát a testével, a szavaival és az elméjével is fel kell ajánlania. One should always hear the topics of Sri Krishna vibrated by the pure devotees of the Lord. Mindig hallani kell a Sri Krishnáról szóló témákat, ahogy a tiszta bakták elmondják. One should always be excessively eager and enthusiastic to hear those topics. Mindig nagyon lelkesnek és mohónak kell lenni, hogy halljuk ezeket a témákat. In that Prem Bhakti Chandrika, Srila Narottam Das Thakur has described practical devotional service. A Prema Bhakti Chandrikában Srila Narottam Das Thakur leírja a gyakorlati odaadó szolgálatot. There he says that we are all bound very tightly by different impulses within the body. Ott azt mondja, hogy mindannyian nagyon erősen meg vagyunk kötve a különböző késztetésekkel, amik a testben vannak. He says that there is lust and there is anger and there is greed and these impulses are always disturbing the living being. Azt mondja, hogy ott van a kéj, a düh és a mohóság, és ezek a késztetések mindig zavarják az élőt. Practical recommendation. És egy gyakorlati javaslatot ad. He explains that if one is burdened by the impulse of lust, Azt mondja, hogy ha valakit a kének a késztetése megterhel, then one should work very vigorously and enthusiastically in the Lord's service. akkor nagyon lelkesen és odaadóan kell dolgozni az Úr szolgálatában. If one is burdened by anger, then anger should be utilized like Arjuna or Hanuman utilized anger. Hogyha valakit a düh zavar, akkor azt úgy kell használnia, mint ahogy Arjuna vagy Hanuman használta. Later he says, actually it is better just to control anger always. De később azt mondja, hogy igazából a legjobb, hogyha valaki mindig uralkodik a düh fölött. He says if one is touched by greed, azt mondja, hogy ha valakit a mohóság megérint, one should become excessively greedy to hear the topics of the Lord. akkor nagyon mohónak kell lennie arra, hogy halljon az Úrról szóló témákat. He says one should become excessively greedy to chant the holy names of the Lord. És nagyon mohónak kell lennie arra, hogy énekelje az Úr szent nevét. In Sri Rupa Goswami's Padjavali, Sri Rupa Goswami there Padjavaliában is the verse that explains van egy vers, ami magyarázza,
that just like the miserly man is always counting his money, ugyanúgy, mint ahogy a fősvényember mindig a pénzét számolja, the devotee is always aims in trying to hear more of the topics of the Lord. a bakta ugyanígy számolja a szentneveket, és próbálja többet hallani az Úrról szóló témákat. So this recommendation is given Ott van ez a javaslat, that we should, with our body and with our words and with our mind, always offer obeisances to the topics of Sri Krishna spoken by pure devotees. a testünkkel, a szavainkkal és az elménkkel mindig a hódolatunkat kell ajánlani a Sri Krishnáról szóló témáknak, amelyeket a tiszta bakták mondanak el. And then in this verse, Brahma explains that there will be a fruit of that activity. És ebben a versben Brahma elmagyarázza, hogy ennek lesz egy gyümölcse ennek a The cselekvésnek. fruit of the activity is that Krishna, who is unconquerable, will become conquered by your love. A cselekvésnek az a gyümölcse, hogy Krishna, aki legyőzhetetlen, azt legyőzi a szeretetünk. Here it's described Krishna as being Ajita. Ajita means one who is never conquered. Itt úgy van leírva, hogy Krishnát Ajitának nevezik, vagyis az, akit soha nem győznek le. The supreme personality of Godhead. Ő az Istenség legfelsőbb személyisége. That person who is possessing all opulence. Az a személy, aki minden fenséggel rendelkezik. The greatest of all personalities who can never be surpassed. A személyiségek legnagyobbika, akit soha nem lehet legyőzni, vagy That person túlszárnyalni. who is the origin of everything spiritual and material. Az a személy, aki minden lelki és anyagi dolognak a That forrása. person who is the origin of the Brahman effulgence. Az a személy, aki a Brahman sugárzásnak a That forrása. person who is the source of all the devtas. Az a személy, aki az összes dévatának a That forrása. all-powerful person. A leghatalmasabb személy. If we will simply engage in hearing his activities, Hogyha egyszerűen abban foglaljuk le magunkat, hogy that halljuk az ő unconquerable tetteit, Lord, he will become conquered by the love of his devotee. akkor ez a legyőzhetetlen Úr le lesz győzve a baktája odaadása által. So this is very nice thought to consider. Ez egy nagyon szép gondolat, amit megfontolhatunk. I was requested to give the class. Megkértek, hogy tartsak leckét. I had no idea what I would say, Semmi elképzelésem nem volt, hogy miről fogok especially in the beszélni. presence of Srila Shivaram Swami and Srila Devamrita Swami and Srila Bhaktivedanta Swami. Különösen Srila Shivaram Swami, Srila Devamrita Swami és Srila Bhaktivedanta Swami jelenlétében. But it was my good fortune that this morning Srila Shivaram Swami, he invited me to go to the altar. De ez a jó szerencsém volt, hogy ma reggel Srila Shivaram Swami meghívott, hogy menjek az oltára. Generally on these special days there is always a theme to the darshan. Ezeken a különleges ünnepnapokon mindig van egy témája a darsannak. And Maharaj was explaining that this theme was Gita Govinda. És Maharaj elmagyarázta, hogy ez a téma, ez a Gita Govinda. Before the darshan this morning, Maharaj, he came from the altar and he spoke to you for a few minutes. A darsan előtt Maharaj lejött az oltáról, és néhány percig beszélt nektek. And he explained at the time of Krishna's dancing in the forest of Vrindavan És mondta, hogy amikor Krishna táncol Vrindavan erdejében, that Sri Krishna is playing flute and Sri Radha is playing veena. Sri Krishna fuvaláján játszik, Sri Radha pedig a vínán. And Srila Rupa Goswami, he explains that the song or the music of the veena is conquering that of the flute. És Srila Rupa Goswami elmagyarázza, hogy a vínának a zenéje az legyőzi a fuvaláit. Different times we have read in different books Különböző alkalmakkor különböző könyvekben olvastuk, that at the time of Krishna's dancing pastimes, hogy amikor Krishnának a tánc keftelése zajlik, and so much musical performance is taking place, akkor olyan szép zenei bemutató is történik. that Sri Krishna, he will play to one note, but the gopis, they will play to a higher note. Hogy Sri Krishna játszik egy hangot, de a gópik egy magasabb hangot játszanak. So in a sense, they conquer Sri Krishna. És egy bizonyos szempontból legyőzik Sri Krishnát. You see, so this is the power of the very great and very pure devotees of the Lord.
Ez az Úr nagyon nagy és nagyon tiszta baktáinak az ereje. Today is the appearance day of Sri Radha. Ma Sri Radha megjelenési napja van. We understand fully that Sri Radha is no ordinary devotee. Teljes mértékben megértjük, hogy Sri Radha nem közönséges bakta. She is the Lord's pleasure-giving potency, that Ladini Shakti. Ő az Úr gyönyöradó potenciája, a Ladini Shakti. Sri Radha, she has unparalleled power to give happiness to Sri Krishna. Sri Radha felülmúlhatatlan hatalommal rendelkezik, hogy boldogá tegye Sri Krishnát. And by her intense, loving desire to give pleasure to Shamsundar, És az ő intenzív szerető vágya miatt, hogy boldogá tegye Shamsundart, she oftentimes will conquer Shamsundar by her loving devotion. ő gyakran le fogja győzni Shamsundart a szerető odaadása által. There is the Gayatri mantra that is chanted by the twice initiated devotees. Ott van a Gayatri mantra, amit a kétszer avatott bakták énekelnek. In one of those Gayatri mantras, Krishna is described as Ananga. Az egyik Gayatri mantrában Krishna úgy van leírva, mint Ananga. This word Ananga is meaning formless. Az Ananga az azt jelenti, hogy forma nélküli. Ananga is meaning without angas or without limbs. Ananga azt jelenti, hogy testrészek nélküli. But our acharyas, they have also explained De a mi ácsárjaink is elmagyarázták, that this means that Krishna is sometimes so overwhelmed by the great love of his pure devotee Sri Radha that even he loses his senses. hogy Krishnát annyira lenyűgözi Sri Radha tiszta szeretete, hogy néha elveszti az eszméletét. So, this is Gita Govinda Darshan. Ez a Gita Govinda Darshan. And I will take the liberty to tell the one story from Gita Govinda that I know. És én felhasználom az alkalmat, hogy elmondjak egy történetet a Gita Govindából, amit tudok. Actually, it is a story related to Gita Govinda. Igazából ez egy történet, ami a Gita Govindával kapcsolatos. Related to the writing of the Gita Govinda. Gita Govinda megírásával kapcsolatos. Wherein this point is expressed that Sri Krishna, he becomes conquered by the loving affection of his devotee. Ahol el van magyarázva ez a pont, hogy Sri Krishnát legyőzi az ő baktájának a szerető odaadása. The story, as we have heard, is describing Sri Jayadev Goswami writing the Gita Govinda. Ahogy mi hallottuk a történetet, Sri Jayadev Goswami írta a Gita Govindát. Jayadev Goswami, he was a great Vaishnava poet. Jayadev Goswami egy nagy Vaishnava költő volt. And he lived some hundreds of years before the time of Sri Chaitanya Mahaprabhu. És Sri Chaitanya Mahaprabhu ideje előtt néhány száz évvel élt. He was writing this Gita Govinda for the pleasure of Lord Jagannath. Az Úr Jagannath örömére írta ezt a Gita Govindát. And Gita Govinda in essence is describing beautiful pastimes of the Lord in the spring season. És a Gita Govinda lényegében az Úr gyönyörű kefteléseit írja le a tavaszi évszak során. So many of the Lord's leelas are described there. És az Úr lilái közül sok le van ott írva. But Jayadev Goswami was sitting in his home. Jayadev Goswami az otthonában ült. And he was writing description of one pastime. És az egyik keftelés leírását írta. In which Sri Krishna had apparently performed some mischievous activity. Amiben Sri Krishna látszólag valamilyen helytelen tettet hajtott végre. We have read in Srila Prabhupada's books. Olvastuk Srila Prabhupada könyveiben. Srila Prabhupada said that Sri Krishna would oftentimes torment the young girls of Vrindavan by his mischievous behavior. Srila Prabhupada azt mondta, hogy Sri Krishna gyakran kínoszta a Vrindavan fiatal leányait a csintalan viselkedésével. So Sri Krishna had apparently performed some mischievous behavior.
És most is Sri Krishna valami ilyen viselkedést mutatott be. And because of that, Srimati Radharani was refusing to pay attention to Sri Krishna. És ezért Srimati Radharani nem volt hajlandó figyelmet fordítani Sri Krishnára. She was refusing to give her association to Krishna. Nem volt hajlandó a társulását adni neki. So Jayadev, he was writing. Jayadev írt. And it came to a certain point in his writing. Az írásában elért egy bizonyos pontra. He was writing Sanskrit verse. Szanszkrit verset írta. And he couldn't finish the verse. És nem tudta befejezni a verset. Because one thought kept coming to Jayadev. Mert mindig egy gondolat jutott az eszébe. And that was Sri Krishna actually going to his devotee, Sri Radha. És ez arról szólt, hogy Sri Krishna elmegy az ő baktájához, Sri Radhához. And he was trying to somehow or other request Sri Radha to give up this mood of anger. És próbálta valahogy megkérni Sri Radhát, hogy adja fel a dühös hangulatát. And in doing so, Sri Krishna was requesting Sri Radha. És amikor ezt tette, akkor kérlelte Sri Radhát. He was saying, please be merciful. Azt mondta, kérlek, légy kegyes. Please be kind. Kérlek, légy kedves. Please give up your anger. Kérlek, add fel a dühödet. And take your lotus feet and place them upon my head. És a lótuszlábaidat helyezd a fejemre. You see. So Jayadev Goswami, when he was thinking in this way, he said, no, this I cannot write. És amikor Jayadev Goswami így gondolkodott, akkor mondta, hogy nem, ezt nem írhatom le. He said, this is something which is not correct. Ez valami, ami nem helyes. He said, I've never seen reference of Lord taking anyone's feet upon their head. Én soha nem láttam semmilyen utalást arra, hogy az Úr bárkinek a lábát a fejére tette volna. But he was very frustrated. He couldn't finish that verse. De ő nagyon frusztrált volt, nem tudta befejezni a verset. So what he did is he just decided that he would stop. És akkor úgy döntött, hogy abba hagyja. And he was going to lay down his pen. Letette a tollát. And he would go and he would have bath and then come back and then maybe something would come. És utána, hogy elmegy, megfürdik, és akkor hát, ha valami eszébe jut. So he stepped from his room and his wife Padmavati Devi, she was there. Kilépett a szobájából, és ott volt a felesége, Padmavati. And he told her, he said, I will go to the river and I will take my bath. Then I will come back and you can serve me prasadam at that time. Azt mondta, hogy én el fogok menni a folyóba fürödni, és utána visszajövök, és akkor adhatsz nekem prasadamot. So he left that place. És elhagyta azt a helyet. And then just a few minutes later, he came back. Néhány perccel később visszajött. And his wife was surprised to see him. És a felesége meglepődve látta őt. And she said, Prabhu, you've come back so quickly? És azt mondta, Prabhu, ilyen hamar visszajöttél? He said, yes, I received some inspiration. Come back, I'm going to finish that verse. Igen, én valami inspirációt kaptam, és most visszajöttem, hogy befejezem ezt a verset. So he went in the room and he finished the verse. Bement a szobába, és befejezte a verset. He'd written first two lines and then he completed second two lines. Az első két sort már leírta, és most a második két sort befejezte. So he looked at that, he was very satisfied. Megnézte, és nagyon elégedett volt. And then he went from his room. Utána kiment a szobájából. And his wife said, Prabhu, would you like to take your prasadam now? És akkor a felesége megkérdezte, hogy Prabhu, most szeretnéd elfogadni a prasadamot? So he said yes, and he sat and he took prasadam. Azt mondta, hogy igen, leült, és elfogadta a prasadamot. And then he finished and he told his wife, he said, now I will go out again. És akkor befejezte, és mondta, most újra kimegyek. So she requested her husband, said, may I take my prasadam now? És akkor megkérdezte a férjét, hogy most elfogadhatom az én prasadamomat? He said, yes, you can take. És mondta, hogy igen, elfogadhatod. So he left
And then Padmavati sat down and started taking her prasadam. Akkor ő elment, és Padmavati pedig leült, és akkor ette a prasadamját. But then a few minutes later he came back. Néhány perc múlva visszajött. And this time he had wet hair. He was appearing that he'd just taken bath. És akkor vizes volt a haja, és úgy nézett ki, mint aki most fürdött meg. And he stepped in his home and he saw that his wife was sitting there taking prasadam. És belépett a házába, és látta, hogy a felesége ott ül, és prasadamot eszik. And he said, Devi, what are you doing? És akkor megkérdezte, hogy Devi, mit csinálsz? He said, I'm taking prasadam. Prasadamot eszek. And why are you doing that? You've not served me yet. Miért csinálod ezt? Még nem szolgáltál ki engem. And she said, no. She said, what are you speaking? You just came, you finished writing your verse, you took prasadam, you left. Nem, mit mondasz? Az előbb visszajöttél, befejezted a verset, és utána megetted a prasadamot, és elmentél. And then Jaidev, he was becoming bewildered. He said, what are you saying? I'd come, I'd finished verse, I wasn't here. És akkor Jayadevot kezdte zavarba hozni, hogy most mit mondasz, én nem is jöttem haza, és nem is fejeztem be a verset. So then what he did is he went to his room and he saw that the verse was actually completed. És amit tett az, hogy bement a szobájába, és látta, hogy a vers tényleg be volt fejezve. And the verse it read, Smargarla kandanam mama shirasi mandanam dehi padapalavam udaram. And the verse is meaning that it's Krishna speaking. Ez a vers, ez azt jelenti, Krishna beszél. And Krishna is speaking to his devotee Sri Radha. És a baktájához, Sri Radhához beszél. And he's saying, I'm overwhelmed with a great desire to have your association. És azt mondja, hogy engem lenyűgöz a nagy vágy, hogy megkapjam a te társulásodat. Therefore, I'm humbly requesting that you will give up this mood of anger. Ezért alázatosan arra kérlek, hogy add fel a dühös hangulatodat. And take your lotus feet and place them upon my head. És fogd a lótuszlábaidat, és helyezd a fejemre. So Jayadev saw that, he became overwhelmed. Amikor Jayadev ezt látta, akkor teljesen lenyűgözve volt. He was feeling some ecstasy. És extázis tapasztalt. And his wife saw him and she was wondering what was going on. És a felesége nézte, és csodálkozott, hogy mi történik. And Jayadev explained that actually that person that you thought was myself, that was Krishna. És Jayadev elmagyarázta, hogy az a személy, akire azt gondoltál, hogy én vagyok, az Krishna volt. And he had personally come here to finish writing the verse. És személyesen eljött ide, hogy befejezze a verset. And writing the verse in such a way as to show that he becomes conquered by the love of his pure devotees. És úgy írta le a verset, hogy megmutassa azt, hogy őt legyőzi az ő tiszta baktájának a szeretete. Jayadev told his wife, he said, that was not me that you fed, that was Shamsundar that you fed. És Jayadev azt mondta a feleségének, hogy nem engemet ettél meg, hanem Shyama Sundart. So this is just one of many examples of how the very pure and great devotees of the Lord, they conquer the Lord with their loving devotion. És ez csak egy abból a sok példából, amelyik megmutatja, hogy az Úr tiszta és szerető baktái legyőzik az Urat az odaadásukkal. But we particularly find that this Srimati Radharani, her love for Krishna is so great that she has that ability to conquer Krishna with her love. Különösen azt találjuk, hogy Srimati Radharani, az ő szeretete Krishna felé olyan erős, hogy ő le tudja győzni Krishnát a szeretetével. So today is Sri Radha's appearance day. Ma Sri Radha megjelenési napja van. And wonderful festival has been organized in this place. És egy csodálatos fesztivál lett szervezve ezen a helyen. We should take the opportunity to meditate upon the unparalleled love that Sri Radha feels for Shamsundar. Ki kell használnunk a lehetőséget, hogy meditáljunk azon a felülmúlhatatlan szereteten, amit Sri Radha érez Shyama Sundar iránt. And we should pray to Sri Radha. És imádkoznunk kell Sri Radhához. That she will bestow her grace and her
kindness and her compassion upon us. Hogy az ő kegyében, kedvességében és együttérzésében részesítsen bennünket. That we will remain fixed in pure devotional service. Hogy szilárdak maradjunk a tiszta odaadó szolgálatban. We will attain one day by her grace, we will attain the stage of perfection in pure devotional service. Hogy egy nap az ő kegyéből elérhessük a tökéletességet a tiszta odaadó szolgálatban. And we should pray to Sri Radha that she will be merciful and she will allow us one day to join that group of devotees who are always engaging in her service as she's engaging in the service of Shamsundar. És imádkozzunk Sri Radhához, hogy egyszer egy napon csatlakozhassunk ahhoz a csoporthoz, ahol az ő szolgái vannak, akik az ő irányítás alatt szolgálják Shamsundart. So Krishna, who is Ajita, he can become conquered by the love of his pure devotees. Krishnát, aki Ajita, legyőzheti a baktái szeretete. Okay, so time is finished. Az idő lejárt. We will stop now. Most megállunk. And I think that we have to go for some function at Gurukula. Most majd a Gurukulában lesz egy ceremónia. First we watch video for a few minutes and then we go for function at Gurukula. Először videót nézünk néhány percig, és utána pedig a Gurukulában lesz egy ceremónia. Shri Radha Shamsundar ki, Srila Prabhupada ki, Sai Gaur Premanandi.